Köszöntöm nézőnket, a Madarászhíven Egyesített Óvoda ismét megrendezze az Ügyeskedj a kerékpároddal vetélkedőt. Erről beszélgetünk Andrássy Tibor névezető helyettessel. Itt mögöttünk már nagy a nyüzsgés, itt vannak a gyerekek, szülők, mindenki felkészült a mai napra. Hanyadik alkalommal rendezik meg ezt a versenyt? Hetedik alkalommal rendezik meg ezt a versenyt, az Ügyeskedj a kerékpároddal vetélkedőt, ami én úgy gondolom, hogy már egy nagyon nagy hagyományt tud maga mögött, és ezen a rendezvényen a 9 tagóvodából 120 kisgyerek fog részt venni, és minden csapatot 4 szülő fog képviselni. Azért az is a célja, hogy a helyes közlekedés is a gyerekekben még jobban elmélyíteni, meg egy kicsit kikapcsolódni, közös játék ez is egyben. Így van, ennek dupla célja van. Egyik az, hogy a gyerekek megmutassák, hogy milyen ügyesen tudnak kerékpározni biztonságosan. Ugye nagyon fontos, hogy már óvodás korban elsajátítsák a helyes közlekedési szokásokat és szabályokat. Az óvodákban szervezünk kerékpáros programokat, rendezvényeket, ahol a gyerekek begyakorolják a helyes kerékpározást, és az ügyességi pályákon most megmutatják, hogy tulajdonképpen mire is képesek. Hát aztán mindig a rendezvénynek a legnagyobb színfoltja a rendőrsége, autókba beülni, dudálni, fény visszaerőt, mindent kipróbálni, tehát azt hiszem, hogy ez ma is így lesz. Igen, ez így lesz. A rendőrség az nagyon régóta partnerünk, ők segítik a közlekedésre nevelés programjainkat, az, hogy a gyerekeket minél jobban fel tudjuk készíteni a közlekedésre. Nagy támogatóink és segítik a munkánkat. És van még egy másik nagy támogatónk, aki a közlekedésre nevelés segíti, az pedig a Kádas György iskola, a Posztos Károly tanár úr folyamatosan készíti a gyerekeket, hogy hogyan kell elindulni a kerékpárokkal, melyek azok az alkatrészek, amiket meg kell vizsgálni indulásra, hogy biztonságosan közlekedhessenek. Én úgy gondolom, hogy nagyon nagy segítséget kapunk Karcagváros Önkormányzat Városgondnokságától, Molnár Pár igazgató úrtól, képviselő úrtól, hiszen ő teszi számunkra lehetővé, hogy az útszakaszt lezárjuk biztonságosan, hogy a hulladékokat elszállítsák, és tiszta környezetet hagyjunk magunk után, és ezt még egyszer szeretnénk számunkra is megköszönni. Akkor azt gondolom, az időjárás adott ahhoz, hogy majd nagyon jó délután töltsenek együtt a gyerekek a szülőkkel, és hát reméljük, hogy sokan ügyesen is fognak szerepelni. Én is nagyon bízom benne, és reméltük, hogy ezen a napon ilyen gyönyörű, ragyogó napfényes délutánunk lesz, és innestől kezdve már csak a játék hiányzik, és az következik. Köszönjük szépen! Mi is köszönjük szépen! És mit jelent ez a stoppáról? Hogy el kell állni! Mindenkinek! Egymás mögött! Haj, nem pici! Hogy felszeded! Bár kézzel! Haj, ne! De következő célhoz? Nagyon jó! Ügyes! Haj, ne! Nézzük! Haj, majdnem cél! Az is ügyes!